Ebben a videóban fogom bemutatni, hogy hogyan lehet feltölteni Google Drive-ra a fájlokat, illetve a mappákat. A weboldal készítés során szükségem lesz ugye a megjeleníteni kívánt szöveges tartalomra, fotókra, videókra, esetlegesen letölthető fájlokra, mint például a gyárlista. Ezeket kell valamilyen módon megosztania velem. Szerintem manapság ennek legkézenfekvőbb módja a Google Drive használata. Akinek van gmail-es e-mail címe, szerintem mindenkinek van nagyjából, annak van Google fiókja is, és így ezáltal számos Google szolgáltatást igénybe tudnak venni. Ezek közül egyik a Google Drive. Meg is keressük. Bejelentkezünk. Ha korábban már bejelentkeztek a Google fiókba, akkor ezt a kezelőfelületet fogják látni. Fontos megjegyeznem, hogy a feltölteni kívánt fájlokat, illetve amit szeretnének megosztani, azt egy mappába gyűjtsék össze az összes szöveget, fotót, videót, stb. Mert úgy nekem később könnyebb lesz rendszerezni, illetve azonosítani, és a mappának a neve legyen mondjuk a weboldalnak a címe, ami készül, akár CSS webdesign most jelen pillanatban a példa kedvéért. Aztán, hogyha ez kész van, akkor itt fölül van egy olyan gomb, hogy új, arra rákattintunk, mappa feltöltése lehetőséget választjuk, megkeressük azt a mappát, amit szeretnénk feltölteni, feltöltés gombra kattintunk, itt értesít a rendszer, hogy mit fogunk csinálni, feltöltjük, készen van, utána kiválasztjuk egy kattintással ezt a mappát, megjelenik fölötte egy eszköztár, ott a megosztás gombra kell kattintani, de beírjuk azt az e-mail címet, amivel szeretnénk megosztani, jelen esetben az enyémet, az az info@csswebdesign.hu, itt fel is ajánlja a rendszer. Kiválasztjuk, és akkor a jobb oldalon a jogosultságot lehet beállítani, ez alapértelmezésben szerkesztőn van, ezt így is kell hagyni, mert csak így fogom tudni letölteni, illetve kezelni a fájlokat. A felhasználók értesítése jelölnégyzet az alapértelmezésben be van pipálva, maradjon is úgy, így fogok e-mailt kapni arról, hogy megosztotta velem a mappát. Csak ide lehet írni egy valamilyen üzenetet, hogy weboldalhoz szükséges fájlok. Azután rákattintok a küldés gombra, és ezzel meg is osztottuk. Le is tudjuk ellenőrizni, újra rákattintunk a megosztás gombra, és akkor a rendszer kilistázza nekünk, hogy mi vagyunk a tulajdonosok, illetve hogy kikkel vagy kivel osztottuk meg. Ezzel készen is vagyunk.